Egy kis boldogságsziget Magyarország közepén. Igen, ez lehetséges. A Grow and Find Me csapatát egy szóval boldogsággyárnak is nevezhetjük. Szanyi Tímea és csapata nem kisebb kihívást vállalt, mint hogy megtanítják a hozzájuk fordulóknak, hogyan váljanak lelkileg egészséges, boldog, kiegyensúlyozott emberekké. A csapat szakemberei egy emberként segítenek megoldani a bennünk lévő átláthatatlan lelki problémákat annak érdekében, hogy végre tisztán lássuk önmagunkat és a körülöttünk lévő emberekhez fűződő viszonyainkat. Jelenleg 4-en dolgozunk azon, hogy mindenki boldog legyen, aki hozzánk jön. Mi vagyunk Magyarországon az első olyan komplex szolgáltatás, ahol az egyéni problémák megoldására is különböző szakemberek segítségét vonjuk be egy helyen, egy ember érdekében, a párkapcsolati problémákra is szerveződünk, és a pártalálásra is. A Grow and Find Me olyan vállalkozás, mint egy boldogsággyár. Nem kisebbre tettük föl a célunkat, mint arra, hogy akik ide jönnek hozzánk, azok merjék maguknak megengedni a boldogságot, és tudják, úgy menjenek el, hogy tudják, hogy ők ezt élhetik, és ez megjelenjen az életükben. Ha néhány szóban kellene jellemezni a vállalkozásunkat, akkor az a szeretet, mérhetetlen ember szeretet, empátia és a problémára való teljes fókusz, ami addig dolgozza meg az adott problémát, amíg az át nem változik megoldássá. A vállalkozás szakemberei között találunk pedagógust, life coachot, életvezetési tanácsadót, párkapcsolati coachot, pszichológust, kapcsolatanalitikust és művészetterapeutát. Nem találkozunk, vagy nagyon ritkán olyan könyvekkel, amiben az le van írva, hogy hogy kell udvarolni, hogy kell, honnan is tudnánk azt, hogy kell a feleségemmel bánni, hogy kell a férjemmel bánni. Mi ehhez nyújtunk itt segítséget. Én magam 22 éve élek. Szerencsére elmondhatom, hogy boldog házasságban, de azért, mert a férjemmel együtt működtetjük a házasságunkat. Egy kert is akkor szép, amikor gyönyörű zöld a fű, csodálatosak a virágok, és gondozzuk. A házasságok és a kapcsolatok is pontosan így működnek. A legtöbben azzal a problémával jönnek hozzánk, azt mondják el magukról, hogy ők folyamatosan ugyanabba a történetbe találják magukat, és ők nem értik, hogy miért kapták már megint ezt, és ez miért történik velük, és hogy gyakorlatilag ők nem látják ebből a kiutat. Most itt értik ez alatt azt, hogy például a kapcsolataikban változnak a szereplők, de a helyzetek mindig ugyanazok. Mikor egy ilyen elakadáshoz érkeznek, vagy eltávolodáshoz, akkor a hogyan továbban tudunk mi segíteni? Elakadás volt az életemben, párkapcsolati téren. Baráti ajánlásra érkeztem hozzá, és már az első pillanatban éreztem, hogy jó helyen járok. Elkezdtünk dolgozni az én problémáimon, és amilyen nehéznek éreztem ezt az egész párkapcsolati dolgot, most így visszagondolva úgy érzem, hogy annyira nem is volt nehéz. Egyszerűen csak dolgozni kellett magamon. Az egyik hölgy nagyon féltékeny volt, és ezt a férfi nehezen viselte. És a férfi, amikor itt ült ezeken az alkalmakon, akkor meg tudta érteni a párját, hogy ez nem róla szól, hanem neki egy egész más élethelyzetből adódik ez a féltékenység érzet, és tiszteletben tudta tartani azt, hogy a párja így érzi, és előbb-utóbb ez elsikkadt közöttük, nem volt ereje ennek a féltékenységnek, mert megtörtént a megértés. És ez nagyon-nagyon fontos, azt hiszem, hogy ez a kulcs. Általában egy olyan 5-8 alkalom után már egészen jó változásokról tudnak beszámolni. Viszonylag gyorsan haladunk, mert mindenkinek a személyiségének megfelelő, az adott problémájának megfelelő kollega foglalkozik vele, amit akár több ponton is tudunk váltogatni, éppen az aktualitásnak megfelelően, ezért nagyon gyorsan haladunk az ügyfelekkel. A Grow and Find Me csapata a házasságban élőknek ugyanúgy segítséget nyújt, mint az egyedülálló párkeresőknek. A szingli létet megélők számára társkereső irodát is működtetnek, melynek különlegessége, hogy olyan jelölteket közvetítenek egymásnak, akik részt vettek a párkapcsolati sorsátíráson, így tisztában vannak önmagukkal, a vágyaikkal és a határaikkal. Most a csapatunk azon dolgozik, hogy olyan mini tréningeket állítsunk össze, ahol mindenki beleteszi a maga kompetenciáját, és egy-egy témakört járunk úgy körbe minden oldalról, hogy a lehető leghasznosabb és használható
tudást tudjuk átadni ezeken az alkalmakon. A legcsodálatosabb érzés azt hiszem, hogy az, amikor alkalomról alkalomra úgy mennek el a párok, hogy látszik rajtuk, hogy újra egymásra találnak. Várjuk szeretettel azokat, akik magányosak, vagy akik társas magányban élnek, vagy azok, akik úgy gondolják, hogy olyan elakadásuk van, amiben most már nagyon szeretnének változtatni. Ha úgy érzik, hogy a párkapcsolatuk lehetne jobb, lehetne működőképesebb, ha úgy érzik, alapvetően boldogtalanok abban a helyzetben, amiben vannak.